perc. Szucsánszky, Zácsik, le a szélre, és 7 méterest, adjuk már egy 7 méterest, miért csak szabad dobás? Hát mi ez, ha nem 7 méteres? 15 másodperc van hátra. Szarka hát helyzetben volt. Helyzetben lőtt ráadásul. Még mindig van 13 másodperc. Itt most már nagyon nincs idő sakkozni. Tomori, lehúzzák a mezét. 7 méteres! Befújták a 7 méteres, kérem szépen. Hát, ha valami, akkor talán az előző volt ez, és ez nem annyira. 3 másodperccel a vége előtt. Na, ki fog odaállni, lányok? Zácsik Szandra fog odaállni. Nagyon ritka az ilyen, de igazából nem merek oda nézni. Na gyerünk, Szani! Gyerünk! 32-32! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Jó! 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 Tovább jutott a Ferencváros, kérem szépen! Tovább jutott a Ferencváros! Megcsinálták! Megcsinálták! 33-32! Hú, mi volt itt? Elek Gábor és mindenki a mennyben érzi most magát! Bravo, lányok! Hát ezt vajon hogyan csináltátok? Zácsik Szandra, aki bedobta az utolsó hetest, úgyhogy előtte 2 is kimaradt, és kivertük az elmúlt 2 év BL győztes